Stop! Oh, várj! Oké, mehet. Én lemaradtam! Nyíl fel! Jöjjön ez a vonat gyorsan. Gyerünk. Oké. Most ez a kuty is felugrik ám. Várj, stop! Ez leugrik? És felugrik. Nyíl fel! Én lemaradtam! Nyíl fel! Fekete kutyus és narancssárga póni. Jó? Mondd, hogy stop! Stop! Állj! Lemaradt a póni! És kisiklott a vonat! Érte! Kisiklott a vonat! Az alagútban. Óha! Úgy. Siess, mert várnak az állatok. Most egy fenyőfa is felugrik, jó? Oké? Jön! Stop! Lemaradtam! Nyíl fel! Lemaradt a paci! Hát ez a kutya már 2 kört ment ám, az a fekete. Mondd, hogy stop! Stop! Leszállj! Felszáll a fa! Ez az! Nem. Jó, akkor a póni. Lemaradtunk, mi mindannyian lemaradtunk. Nem ér. Mi mindannyian. A kutyus is. A sínen kutyuk vannak. És póniló. Nyíl fel. Help! Jön a vonat. Stop! A póni felszáll. A kutyus is. Ez az. Jöhet. Kisiklott a vágány. Leesett a paci. Már várnak az állatok, siess. Húha. Ajjajjaj. Na. Stop. Megjött a vonat. Kiugrik a póni. Kiugrik a kutya.